támogatást igényelhetnek, május 15-ig nyújthatják be a gazdálkodók az egységes agrártámogatási kérelmeiket. Egészségügyi jubileum, 90 éve működik önálló gyermekgyógyászat a Nyíregyházi kórházban. Fontos a kézmosás, évente 3 millió gyermek veszti életét olyan fertőzésekben, amelyek kézmosással megelőzhetőek lennének. Május 15-ig nyújthatják be a gazdálkodók az egységes agrártámogatási kérelmeiket. A Kölcsey Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! 2017-ben 41 jogcímen igényelhetnek területalapú és közvetlen támogatást a termelők. 220 milliárd forint a támogatási keret, ami a szántóföldi növénytermesztés után jár, és további 550 milliárd közvetlen támogatás kerülhet a gazdákhoz a többi jogcímen. A kérelmeket csak elektronikus úton lehet benyújtani az ügyfélkapun keresztül. Sorban állás az Agrárkamaránál. A várakozók az idei területalapú támogatási kérelmeiket adják be. Itt helyben a kamara falugazdászai nyújtanak segítséget az igénylésben. Körülbelül 11 ezer ilyen ügyfél kereste már meg a falugazdász hálózatot. Ez körülbelül 50%-nak felel meg, és a terület is körülbelül ilyen arányban van feldolgozva. Én úgy gondolom, hogy akik véletlen valami oknál fogva egészségügyi problémák miatt nem tudják teljesíteni ezt a 15-ét, azoknak is javasoljuk, hogy a 15-e utáni időszakban minél rövidebb idő alatt keressék fel a falugazdászokat, mert akik nem adnak be semmilyen igény 15-ig, azok 16-ától kezdve június 9-ig napi 1%-os levonással tehetnek ennek eleget. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében 22 ezer gazdálkodó nyújtja be a támogatási igényeit. A kérelmeket módosítani június 9-ig lehet, de már csak szankcióval. Ezt követően viszont semmilyen kérelmet nem fogad el a hivatal, hívta fel a figyelmet a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara megyei elnöke. A területalapú és termeléshez kötött támogatási igények idén már az államkincstárhoz érkeznek be. Országosan 179 ezer gazdálkodót érint a határidő, 220 milliárd forintos a keret csak a területalapú támogatásnál, ami a szántók után jár, és körülbelül 500 milliárd forintot állattartás és a többi jogcímen lehet igényelni. Akadnak jogcímek, ahol elmaradtak a kifizetések, ezek egy részét hamarosan megkapják a gazdák. Most több milliárd forint ezen a héten meg fog érkezni, ez körülbelül 15 milliárd a gazdákhoz a négy legfőbb jogcímeken, ez az AKG, a területalapúnak az elmaradott része, a zöldítés és az állattartóknak. Én úgy gondolom, hogy már nem fog hátra maradni csak azok, akik miatt nem tudták lezárni az egyeztetéseket. A kérelmek tartalmát ugyanis ellenőrzik, csak azután fizetik ki a támogatási összeget. 67 ezer forint hektáronként a területalapú támogatás mértéke, ehhez jön a zöldítés. Szabolcsban 7%-kal, de az ország más megyéi is zöldítésben túlteljesítik az unió által elvárt területarányokat. Zöldítésre hektáronként 24 ezer forintot kaphatnak a termelők. Tudományos üléssel ünnepelte többszörös jubileumát a Józsa András Kórház gyermekosztálya. 90 éve működik önálló gyermekgyógyászat a Nyíregyházi intézményben. 30 évvel ezelőtt alapították a jelenleg is működő részleget, és 25 éve az országban először itt indították el a gyermeksürgősségi ellátást, a koraszülött mentést. A kórházban folyamatosan bővülnek a gyermekgyógyászat ellátási területei, a jövőben a gyermekpszichiátriai ellátást szeretnék kimagasló szinten biztosítani. Ezzel a speciális mentőautóval biztosítják a koraszülöttek mentését Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. Az országban elsőként 25 évvel ezelőtt a Nyíregyházi Kórházban működött gyermeksürgősségi ellátás és koraszülött mentés. A megyei intézményben 90 éve működik önálló gyermekosztály. Kezdetben 4 helyiségben 20 ágyon látták el a gyerekeket. 1968-ban egy teljesen új épületet kapott a részleg. 2015-től pedig már 21. századi modern körülmények között tudják gyógyítani a betegeket. Az elmúlt 90 év alatt szakmailag is nagy utat tett meg a gyermekellátás, hangzott el a tudományos konferencián. Míg 90 évvel ezelőtt 1000 újszülöttből 100 meghalt, mára 1000-ből 4. A csecsemő halandóság visszaszorítása továbbra is kiemelt terület a gyermekgyógyászatban. A szakma szerint probléma, hogy minden tizedik gyermek koraszülött, éretlenül jön a világra rosszabb életkilátással.
Nagyon szoros összefüggés van az anyai életkor és a gyermekek esélyei között. Világos, hogy a természet nem azért áldotta meg az anyákat a 20-20 éves korral, hogy ne akkor szüljön. Igenis, ott akkor érdemes, mert akkor a legfrissebb, akkor a legegészségesebb az édesanyja. Azért 35 év fölött már tudjuk, hogy a genetikai eltérések gyakorisága is több. Egyszerű adat a Down-szindróma. A 21-es trisszomia gyakorisága drámaian megemelkedik 35 év fölött. A gyermekgyógyászatban az ellátás szakmai minősége függ a kórházi körülményektől is. A Pólus program lehetővé tette, hogy egy jól felszerelt, korszerűen műszerezett intézményben gyógyuljanak a gyerekek. 17 speciális szakambulancia működik. Dr. Dicső Ferenc 30 éve vezeti az osztályt, azon dolgozik, hogy komplex ellátást tudjanak biztosítani a megyében. Látunk még egy fehér foltot itt ezen a területen, ez a gyermekpszichiátriai ellátás. Indult egy országos, Európai Uniós pályázati program, amihez mi is csatlakoztunk, és nyertünk is ebben az ügyben, és a gyermekpszichiátria fejlődni fog az elkövetkezendő időkben, részben fekvőbetegellátás, részben pedig a járóbetegellátás vonatkozásában is. Mi már készülünk rá, mert szakorvosokat képzünk, pszichológusokat és megfelelő segéd szakápolókat is képzünk ebben a vonatkozásban. A gyermekgyógyászok 2017-es tudományos ülésén több szekcióban tartottak előadásokat, a gyermekkori cukorbetegség kialakulásának okai, a csecsemőkori légúti betegségekről hallhatott a szakma, Kulin László Kossuth Díjas gyermekorvos egyetemi tanárról elnevezett díjakat is átadtak a rendezvényen, amit a régió kórházaiban dolgozó és kiemelkedő munkát végző szakorvosok vettek át. Az uniós jogszabályoknak nem megfelelően döntöttek a megyei közgyűlések a terület és településfejlesztési operatív program forrásainak felhasználásáról és a támogatási összegek odaítéléséről, véli az MSZP-s Harangozó Tamás. Az országgyűlési képviselő nyíregyházi tájékoztatóján azt mondta, a források szabálytalan felhasználása esetén az Európai Unió a már kiutalt pénzeket utólag visszafizettetheti a pályázókkal és letilthatja az aktuális támogatási összegek folyósítását. Első lépésként mintán az a célunk, hogy ez a pénz elérkezzen az emberekhez, és nehogy valaki utólag emiatt bajba kerüljön, akár vállalkozóként, akár a településen élő választópolgárként, hogy elvegyék tőlük ezeket a lehetőséget, amiket most a kormány ígérget. Ezért a kormány próbáljuk elsősorban politikai eszközökkel rákényszeríteni arra, hogy ismételje meg ezt a döntést inkább saját magától, mint hogy utólag az Unió valamilyen szankciót indítson vele szembe. Természetesen, hogyha itt nem jutunk dűlőre velük, akkor megvizsgáljuk, hogy milyen másjogi eljárást lehet az ügyben elindítani. Évente 3 millió gyermek veszti életét olyan fertőzésekben, amelyek kézmosással megelőzhetőek lennének, derül ki az UNICEF adataiból. A fertőző betegségek mintegy 80%-a közvetlen érintkezés útján terjed, ezért is fontos a kézhigiéné. A helyes kézmosás alapjaira és a fertőzések elleni védekezésre világszerte felhívják ma a figyelmet, hiszen ma van a kézmosás világnapja. A helyes kézmosás elengedhetetlen egészségünk érdekében. A tenyerünk pár négyzetméternyi területén akár 10 millió baktérium is nyüzsöghet. Ennek számát a megfelelő és rendszeres kézmosás nagymértékben csökkenti. A kéz a legszennyezettebb bőrfelületünk. Vannak olyan baktériumok, amelyek napokon vagy akár heteken át képesek rajta életben maradni és így fertőzni. Nátha, influenza, tüdőgyulladás, hasmenés és bizonyos típusú májgyulladások is terjedhetnek a kezünkön található baktériumokkal, amelyek napjainkban egyre ellenállóbbak. A kézmosás kisgyerekkorban kell elkezdeni. Ennek az elsajátítása nagyon egyszerű, én azt hiszem, ezt mindenki tudja. Az óvodás, iskolás, később a középiskolás, illetve egyetemistákat is a helyes kézmosás technikára mindenféleképpen meg kell tanítani. Figyelembe kell venni azt, hogy világunk megváltozott, a kórokozók száma nagyságrendileg megnövekedett, velük minden nap életünkben találkozhatunk a buszon, a liftgombon, a csengőn, a kilincseken. Ellenük mindenféleképpen valahogy védekeznünk kell. A kézmosás a legegyszerűbb. Magyarországon az első kézmosás világnapot 2009-ben rendezték.
Itt a Józsa András Oktatókórházban már több mint 10 éve szerveznek kézhigiénis világnapi vetélkedőt a szakdolgozók résztére. Idén 10 csapat mérte össze tudását, speciális tesztet töltöttek ki, szakmai kérdéseket kaptak, valamint a védőruha helyes fel- és levételét is bemutatták a versenyzők, akik többek között a sebészeti osztályon, a belgyógyászaton és az ideggyógyászaton dolgoznak. Elkezdődtek a ballagások ország és megyeszerte. Többek között a nyíregyházi Vasvári Pál gimnáziumban is búcsúztak a tarisznyás végzős diákok. Az ünnepséget az iskola udvarán szervezték, az intézményben töltött évekre közösen emlékezett a ballagó 5 osztályközösség. A 2017-es tavaszi érettségi is ma kezdődött el. A horvát, német, szerb és szlovák nemzetiségi nyelv és irodalom tárgyak írásbeli vizsgáival. A következő hetekben egészen június végéig Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében 85 helyszínen szerveznek érettségi vizsgákat, és összesen 6760-an érettségiznek majd. A Magyar Állami Népi Együttes kitűnő művészei táncoltak Nyíregyházán csütörtök este. Összefoglalónkat hamarosan láthatják, előtte nézzük a híradó további témáit. A Kisvárdát fogadja vasárnap a Nyíregyháza Spartacus. A mérkőzés 16:45-kor kezdődik a Nyíregyházi Városi Stadionban. A nyíregyháziak jelenleg a tabella 12. helyén, a kisvárdaiak pedig a 2. helyen várják a megyei rangadót. Hátrányba került a bajnoki elődöntőben a nyíregyházi kosársuli, miután az első mérkőzésen 74-61-re kikapott a TFS-e otthonában. A két nyert meccsig tartó párharc második összecsapását szombaton 18 órától rendezik Nyíregyházán. A 65 éve működő Magyar Állami Népi Együttes lépett fel Nyíregyházán. A világhírű formáció a megidézett Kárpátalja, Hágókon innen és túl című produkciójával érkezett a Váci Mihály Kulturális Központba. A teltházas fellépésen a táncosok a keleti Kárpátokban és a Kárpátalján élő népek táncait mutatták be. A világhírű Magyar Állami Népi Együttes érkezett Nyíregyházára. Zsúfolásig megtelt a Váci Mihály Kulturális Központ nézőtere csütörtök este. A 14 muzsikusból és 24 táncospárból álló formáció megidézett Kárpátalja, Hágókon innen és túl című előadását láthatták az érdeklődők. A néptánc az mindig is az életem része volt. Már 4 évesen kezdtem el néptáncolni az óvodában. És mindig csináltam mást, így zenekarba játszottam, vagy kórusba énekeltem, atletizáltam, sportoltam, de a tánc az mindig ott volt. És elvégeztem a Magyar Táncművészeti Főiskolát, utána a Honvéd Együttesbe mentem, és utána jöttem ide a Magyar Állami Népi Együttesbe. A táncokat a hagyomány és a sokszínűség jellemzi, a különböző népek nemzeti sajátosságait is bemutatták a színpadon. Az együttes a táncház mozgalom hagyományára épít, újításként pedig különböző vetítésekkel színesítik a produkciókat, de a tánc, a zene, az ének és a jelmez harmóniája közösen nyújtják az egyedi élményt. Az együttes repertoárjában van többféle vidéknek, régiónak a táncai. Most már egyre többször kapaszkodunk olyan tájegységekbe, hogy egy-egy tájegységet mutassunk be. Ilyen például az Örökkalottaszeg, amely Erdélynek a táncát mutatja be, ilyen például a Kincses Felvidék, amely Felvidéknek a táncát, és a mai előadás a megidézett Kárpátalja, az például Kárpátalja sokszínűségét mutatja be. Tehát itt a ruszinok, az ukránok, a magyarok, a zsidók, a cigányok, a románok táncai mind-mind megjelennek az előadásban. Az együttes vezetője úgy véli, azért is lehetnek már 65 éve sikeresek, mert az adott korok kérdéseit sikeresen megválaszolják a különböző koreográfiák segítségével. Mi is az a Kárpátalja? Hogy élnek ott emberek, kik éltek ott, milyen értékek halmozódtak föl, a történelmünknek milyen szerepe van Kárpátalja életé, vagy Kárpátaljának milyen története, vagy milyen szerepe van a mi történelmünkben. Lehet-e különböző nációknak együtt élni? Az ő együttélésük egymás kirekesztéséről szól-e, vagy inkább az elfogadásról és egymás értékeinek átadásáról? A produkcióban a magyar színpadi néptáncművészet történetében először láthatták a nézők egy keretben a keleti Kárpátokban és a Kárpátalján élő népek kultúráját. Твої сам і бачу.
Két hét alatt két fehér tevecsikó született a Nyíregyházi állatparkban. Az ország legnépesebb tevecsapatának létszáma így tovább bővült. A kis tevéket már láthatják az érdeklődők az Ázsia élővilágát bemutató kifutónál. A hosszú, vékony lábú legifjabb apróság ma 3 napos, a nála 2 héttel idősebb csikóhoz hasonlóan pedig ő is fehér szőrzetű. Fehér bundával látta meg a napvilágot, hiszen anyja és apja is fehér szőrzetű. A kicsi körülbelül 30 kg-os és csődör, ezért a Zsigmond nevet kapta. Érdekesség a teveféléknél, hogy púp nélkül jönnek a világra, és később, ahogy elkezdnek komolyabb tartalék tápanyagot raktározni, akkor a púpjuk is egyre jobban ki fog emelkedni a testükből. Megyei rangadót rendeznek a labdarúgó MB2 34. fordulójában. A Nyíregyháza Spartakusz a Kisvárdát fogadja. A hazaiak a tabella 12. helyén állva várják a feljutást jelentő 2. helyen álló vendégeket. A mérkőzés vasárnap 16:45-kor kezdődik a Nyíregyházi Városi Stadionban. Bár még mindig a középmezőnyben foglal helyet, kilábalt a hullámvölgyből a Nyíregyháza Spartakusz. Az edzőváltás követően a Spari nyert Soroksáron és hazai pályán a Szolnok ellen is, a hétközi szerdai fordulóban pedig jól játszva szenvedett vereséget a listavezető Puskás Akadémia otthonában. A vasárnapi mérkőzés a tabellán elfoglalt helyezésektől függetlenül 3 esélyes, a megyei rangadó mindkét csapat plusz motivációval lép pályára. A két együttes ősszel 1-1-es döntetlent játszott Kisvárdán. Nekünk mindegyik mérkőzés nagyon fontos most, de azért nyilván a Kisvárd ellen gondolom ők is fokozottan készülnek, mi is fokozottan készülünk ellenük. Úgy gondolom, hogy egyre jobb formában van a csapat. Sajnos most ez a hétközi forduló nem úgy sikerült, ahogy szerettük volna, de úgy gondolom, hogy itthon a Kisvárda ellen egy nagyon jó meccset fogunk játszani, és természetesen a 3 pontot szeretnénk megszerezni ellenük. A Kisvárda szakmai igazgatója Révész Attila, aki korábban 50 NB1-es meccsen ült a Spari kispadján, közönségszórakoztató játékot vár a megyei rangadón. Nyíregyháza azért nagyon erős csapat, még hogyha a tabella most ezt nem is mutatja. Azért minden meccsen nagyon-nagyon nagy ellenállásra készíteti az ellenfelet, és most hazai pályán ugye már nyertek is. Másrészt pedig szokták mondani, hogy az ilyen rangadókon nem számít a helyezés, és hát biztos, hogy nagyon fognak ők is készülni, presztízsből, de természetesen mi is adjuk magunkat olcsón, és egy jó mérkőzésre számítok elsősorban arra, hogy egy hasonló ritmusú és eladható meccsen a szurkolók szórakozzanak, és egy jó üzenete legyen ez a jó propagandája legyen ez a futballnak. Van 4 nap, természetesen felkészülünk belőlük, gondolom ők is mi belőlünk. Én szeretem az ilyen meccseket, a játékosok is biztos, hogy vannak vele ők is, és egy jó hangulatú, szórakoztató meccset várok. A Nyíregyháza Spartakusz Kisvárda Mastergood mérkőzés vasárnap 16:45-kor kezdődik a Városi Stadionban, a Kölcsey Televízió nézői pedig hétfőn 21 órától láthatják a találkozót. A forduló további párosítása a következő: Vác Cigánd, Grosics Akadémia Szolnok, Ceglét Soroksár, Moson-Magyaróvár Békés Csaba, Dorog Puskás Akadémia, Balmazújváros Budaörs, Zalaegerszeg Szeged, Siófok Sopron és Csákvár Kozár Misleny. Hátrányba került a bajnoki elődöntőben a nyíregyházi kosársuli, miután az első mérkőzésen 74-61-re kikapott a TFS-e otthonában. A két nyert meccsig tartó párharc második összecsapását szombaton 18 órától rendezik a nyíregyházi Szent Imre gimnázium csarnokában. Csak úgy, mint az elmúlt szezonban, a testnevelési egyetem csapatával vívja az elődöntőt a nyíregyházi kosársuli. A párharc első meccsén Budapesten az első negyedet 1 ponttal nyerte a házigazda, amely a második 10 percben 8 pontot tett hozzá előnyéhez. A nagy szünet után mindent megpróbált a faul problémákkal küszködő vendégcsapat, de az csak arra volt elegendő, hogy 2-szoros negyedet játszon a sportszerűség határán kosarazó TFS-ével. A fővárosiak végül 13 pontos győzelmet arattak, amivel lépés előnybe kerültek a 2 nyert meccsig tartó párharcban. A kosárlabdához nem túl sok köze volt ennek a mérkőzésnek, az a csapat nyert, aki sokkal keményebb, agresszívabb, harcosabb volt, aki jobban tudta talán a fizikai fölényét alkalmazni ezen a mérkőzésen. Maga a játékvezetés, ugye ez mindig annak megfelelően kell játszani egy mérkőzés, a játékvezetés engedi. Na most ez a mérkőzés volt, ahol igencsak keményen, akár a harcművészet terén is alkalmazott bizonyos fogásokat alkalmazva kellett volna nyernünk. Sajnos nekünk ez nem sikerült megmondani, főleg úgy nem, hogy a kulcsjátékosainknak már az első fél időben 3-4 faultja volt.
Tavaly a nyíregyháziak jutottak a döntőbe. Az NKS legrutinosabb játékosa, Farkasinszki Orsolya szerint a második mérkőzésen van esélyük arra, hogy kiegyenlítsék a párharcot. Keménységben azt gondolom, hogy fel kell vennünk a TF-fel a harcot, hogyha ez sikerülni fog, akkor azt gondolom, hogy nekünk állhat ez a győzelem, vagy ez a mérkőzés. Kintről, hogyha egy kicsit pontosabban tudunk betalálni, az szintúgy segíthet, illetve nyilvánvalóan a több mozgással kell megpróbálunk a palánk alatti helyzeteinket is megoldani, illetve kihasználni. Nem reménytelen, azt gondolom, ez a mérkőzés, tehát 12-3 pont lett, nem tudom most pontosan, ugye fent Pesten is, tehát ez azért nem egy olyan különbség, amit ne lehetne ledolgozni. Ha pontosabbak vagyunk, szerintem akkor még lesz ez a mérkőzés. A nyíregyházi kosársuli TFS-e mérkőzés szombaton 18 órakor kezdődik a Szent Imre gimnázium csarnokában. Amennyiben a hazaiak győznek, a harmadik mérkőzés egy héttel később lesz Budapesten. Híradónk végén a legfontosabb híreket összegezzük pár mondatban. Május 15-ig nyújthatják be a gazdálkodók az egységes agrártámogatási kérelmeiket csak elektronikus úton. Idén 41 jogcímen igényelhetnek területalapú és közvetlen támogatást a termelők. 220 milliárd forint a támogatási keret, ami a szántóföldi növénytermesztés után jár, és további 550 milliárd közvetlen támogatás kerülhet a gazdákhoz a többi jogcímen. Tudományos üléssel ünnepelte többszörös jubileumát a Józsa András Kórház gyermekosztálya. 90 éve működik önálló gyermekgyógyászat a Nyíregyházi intézményben. 30 évvel ezelőtt alapították a jelenleg is működő részleget, és 25 éve az országban először itt indították el a gyermeksürgősségi ellátást, a koraszülött mentést. Ma van a kézmosás világnapja, ilyenkor a helyes kézmosás alapjaira és a fertőzések elleni védekezésre hívják fel a figyelmet országszerte. Az UNICEF adatai szerint évente 3 millió gyermek veszti életét olyan fertőzésekben, amelyek kézmosással megelőzhetőek lennének, ezért is fontos a kézhigiéné. Ez volt a Kölcsei Televízió híradója május 5-én pénteken. Friss hírekkel hétfő este várjuk majd Önöket, hétvégén pedig heti hírösszefoglalónkat, a Krónikát láthatják majd. Én munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Holnap változóan felhős időre számíthatunk záporokkal. Labilis, többnyire nagy nedvesség tartalmú levegő érkezik a Kárpát-medence felé, változékony időre van kilátás. Az éjjel erőteljes gomoly felhőképződés várható, többfelé előfordul záporeső, az északi-északkeleti szél helyenként megélénkül, reggel általában 11 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben erőteljes nappali gomoly felhőképződés várható több-kevesebb napsütéssel, többször számítani lehet záporesőre, a szél is megélénkül, délutánra 20 fokig emelkedik a hőmérséklet, fronthatás nincsen térségünkben. Vasárnap többfelé elered az eső, a hétfőn átvonuló hidegfront is több helyütt okozhat még csapadékot, de már vékonyodik a felhőtakaró, napos periódusokra is számíthatunk. A következő napokban általában több órás napsütésben lesz részünk, csak helyenként alakulhat ki gyenge eső. A jövő hét közepéig mind a minimum, mind a maximum hőmérsékletben visszaesés várható, főleg szerdán és csütörtökön helyenként hajnali fagyokra is számítani lehet.